Egy dinasztia örökösébe szeretett bele. Üdv a családban. Olyan imádnivaló volt. Egy nagy mackó. Egy család, ahol a fiú apja ellen vallott. A saját fia tanúskodott ellene. Ez ám a megaláztatás. Ilyen az élet a maffiában. Végül kidobtak a lakásból. Egyenesen az utcára. Aki a maffiába házasodik be, az nem kérdez és nem beszél. Mostanáig. Maffiózóhoz mentem feleségül, patkányfogó. Los Angeles, Kalifornia a 70-es években. Dennis Rodriguez itt nő fel. 14 éves korára már Hollywood elitjének gyermekeivel bulizik. Dennis csak 2 évvel és 2 vállással később józanodik ki. A detoxikálóban kezd el dolgozni. Nem keres sokat, de el tudja látni belőle a kisfiát. Minden megváltozik egy napon 2002-ben, amikor egy jóképű férfi, John lép be az ajtón. Igen? Megszöknék innen. Tudnál nekem ebben segíteni? Talán bakot tarthatnál nekem a fal mellett. Hát ez nem fog menni, ugyanis én vagyok ennek a helynek a felügyelője. Ó, akkor bajban vagyok. Most megbilincselsz? Dennis nem tud ellenállni a sármos rossz fiúnak. Ismeretlen volt számomra. Az intézetben pedig tilos az ismerkedés. Ott szigorúan magunkra kell figyelni, mert amikor alkoholista valaki, akkor hajlamos egy másik alkoholistával összejönni, és ez nem vezet jóra. Amikor John Flegman előadja, hogy ő a hírhedt gangster Sonny Francese fia, hallottál apámról? Dennis érdeklődni kezd. Felugrott, elrohant a szobájába, és hozta a Gyilkológép című könyvet, ami tele volt az újság kivágásaival. Ezzel a pofával nőttem fel, elhiszed? Ismerte ezeket az alakokat, az apjáról is volt ott anyag. John titkolja bűnöző múltját, és megpróbálja sármjával meggyőzni Dennist. A lány ellenállása csak olaj a tűzre. Nagyon-nagyon okosnak találtam. Pörgött a nyelve, és csak nyomult és nyomult rám. Van valami vonzó ezekben az alakokban, ez kétségtelen. Igazi macsónak tűnnek. Egy bizonyos nőtípust gond nélkül levesznek a lábukról. Józan esze ellenére Dennis beleszeret Johnba. De csak miután a férfi meggyőzi, hogy vége a bűnözésnek. Hogy ezt bizonyítsa, a showbiznisz világában próbál szerencsét. Első lépésként egy show házigazdája lesz, ahol hamarosan Dennis lesz a kedvenc vendége. Hát Dennis, nem is tudom. Beszéltünk már ilyesmiről. Olyan nőkről, akik a detoxikálóba kerülő pasikra hajtanak. Tudod, miről beszélek? Mert én nem értem ezt. Miért csinálják? Hát én úgy vélem, hogy... A kedves nézőknek mondom, hogy én és Dennis pontosan a detoxikálóban ismerkedtünk össze a leszokásom alatt. 1 évvel a kapcsolat kezdete után Dennis óvatosan bemutatja John-t fiának, Hunternek. Ők hamar összebarátkoznak. John rohant Hunter felé, mintha 2 régi barát lennének. Ez édes volt. Később pedig kint egy padon beszélgettek kettesben. Kérdeztem Huntert, hogy miről beszéltek. Anya, velünk töltheti John az estét? Kérdezte. Nem tudtam, hogy mit feleljek neki. John pontosan tudta, hogy hogyan érje el, amit akar. A fiamon áthatott rám. Fantasztikusan tudott bánni az emberekkel. Mindig elérte, amit akart. Ezt kapd ki. Na, hogy esett? Velem ne játsz! Jaj, ne! Ha a fiam nem bírta volna őt, akkor soha nem mentem volna hozzá. Fontos volt a fiam véleménye. Az idő múltával Dennis egyre jobban felenged. Ám John múltját nehéz elfeledni. Amikor a páros betér egy maffiás bárba, a fogadtatás mindent elárul. Ide egy asztalt!
John életéről. Rögtön lett asztal, és ugrottak az emberek a szavára. Mellette hirtelen én is lettem valaki. Megdöbbentő volt, értik? Dennis hamar rájön, hogy milyen erősek John maffia kötelékei. A férfi apja nem Piti alak, hanem a bűnöző Colombo család hírhedt alvezére. Sonny Francese, a régi maffia legöregebb élő tagja. Egy legendás ember, több mint 30 éves maffiás múlttal. Nagyon tisztelték, szerették, de féltek is tőle, mert közismerten gyilkos volt. Ha Sonny a maffia királya, akkor John az elkényeztetett herceg, aki imádja az életet, és szeret a család nevével dobálózni, amikor csak tud. Nem érdekelt a múltja. A humorérzéke vonzott. Nagyszerű humorérzéke volt. Igen, tessék. Van egy kis gond. Mi a probléma? Maga rákcsálóírtó, igaz? Patkányok vannak nálam. Értem, uram. Hogy csinálja, amit csinál? Adja meg a telefonszámomat, és majd maga felhívja a patkányomat, vagy mi lesz? Dennis úgy véli, megtalálta sármos hercegét, de hamar rájön, hogy a jövőjük már nem olyan rózsás. 2 boldog év után a pár összeházasodik. Dennis-t végre meghívja magához a hírhedt Francese család. Kop, na kik vagyunk? Beléptem a konyhába. Hogy vagy? Jó látni. Jól nézel ki. Jól vagyok. Ő a megmentőm és a feleségem Dennis. Egy angyal vagy. Nem tudom eléggé meghálálni, amit a fiamért tettél. Nem hittem el, hogy ő a nagy Sonny Francese. Az a helyzet, hogy Sonny egy nagyon szerethető és kedves fickó volt, mindemellett pedig egy gyilkos. Olyan imádnivaló volt. Egy nagy mackó. A férfi bálványozza apját, annak ellenére, hogy Sonny John gyerekkorában szinte végig börtönben volt. Sok mindent csináltál, sok embernek csalódást okoztál, érted? Mostantól javulj meg. Megváltozom, érted? Most mi a helyzet? Sok minden történik erre. Annyi a dolgom, hogy belepusztulok. És senkiben sem bízhatok. Bennem megbízhatsz. De benned senki sem bízik most. Újra kell bizonyítanod mindenkinek, érted? John rákapott a kokainra, és ha ez megtörténik, akkor az nagy bajt okozhat. Ez egyirányú utca. Emlékszem, hogy az ifjabbik John Gotti mesélte, hogy apja megölte volna, ha csak egyszer is drogozáson kapja. Ez ki? Sonny fia, John. Vigyétek ki! Ne csináld. Nem üzletelek drogosokkal. Mivel ő volt Sonny Francese fia, ezért némi tisztelet övezte. De az emberek azt is tudták, hogy drogfüggő, egy megáltalkodott narkós. Dennis most először látja át John zűrös múltját és elkötelezettségét a leszokás iránt. Ám a pár egy újabb kihívással szembesül. Anyagilag a padlóra kerülnek. Nem volt fizetése, munkanélküli segélyekből és különböző egészségügyi támogatásokból éltünk. Éljen Amerika, és a fene egye ezt az egészet. Egy napon egy ismeretlen csekk érkezik. Hogy vagy, szívem? Ezek mik? Mik ezek a csekkek? Egy barátomtól van, Robtól. Nem, ez sok pénzt ér, nagyon sokat. Honnan van? Egy baráttól. Melóztam neki, és kifizetett. Mi bajod van? Ki vele? Újra drogozol? Miről beszélsz? Bár kell a pénz, Dennis mégis fél és gyanakszik. Aggódik, hogy John újra mafiózó lett, vagy újra drogozik. Nagyon furcsa vagy, nem tudlak kiismerni. Én vagyok fura, te kutakodsz. John esküszik, hogy nem drogozik, de elismeri, hogy egy új, kétes üzletbe vágott. Szteroidokat árult. A fura csekkek és a titkos találkozók mindennaposak lesznek.
Dennis attól fél, hogy John használja is a szteroidokat. Kitart a férfi mellett, de a helyzet egyre romlik. Parkolóházakba vitt esténként, és úgy parkolt, hogy ne lássak semmit. De tudtam, hogy szteroidokat mentünk átvenni. John egyre titkolózóbb, és megkéri nejét, hogy ne kíváncsiskodjon. Azt mondta, bármit gondolsz, ha hallod, hogy beszélek telefonon, akkor menj el, mert jobb, ha keveset tudsz. A kocsiból is előbb kitett, ha üzleti találkozója volt. Semmit sem tudok biztosan, mert mindig álneveken üzleteltek, és gondosan ügyeltek rá, hogy ne tudjak meg sokat. John arról is beszélt nekem, hogy kapcsolatban áll egy szervezett bűnözés elleni rendőri egységgel. Amikor a rendőrség jött, akkor is mindig el kellett mennem. Én meg nem értettem, hogy miért nem találkoznak valahol máshol. Én menjek hátra a kertbe, hogy egyedül legyenek. Ez az én házam is. Néha azt is kérte, hogy menjek el hazulról. Menjek ússzak egyet. Sokszor nehezményeztem, hogy elküld. De ő azt felelte, figyelj, el nem mond senkinek, hogy egy rendőrrel találkozgatok. Dennis halálosan fél. Vajon John ismét a drog rabja? A nő okkal fél az igazságtól, és nem sokára az egész élete felfordul. Undorító, amit tett. Visszataszító. Nem találok rá szavakat. Dennis 4 évvel azután, hogy hozzáment a maffia legenda Sonny Francese fiához, John Francéséhez, már azért küzd, hogy ne essen darabokra az életük. Semmit sem csinálsz itthon! Dennisnek elege lesz John rossz modorából, hazugságaiból és paranoiájából. Furcsán viselkedett. Telefonált, és közben lefölmászkált az utcán. Dennis, mennem kell egy találkozóra. Mint gyógyuló alkoholista, Dennis hamar felismeri a visszaesés figyelmeztető jeleit. Dennis, megyek a konditerembe, majd jövök. John véletlenszerűen eltűnik, majd megjön magyarázat nélkül. Elmentem. Visszajött, és megkérdeztem tőle, hol voltál? Ő erre egy találkozón. Hagyj békén! Figyellek! Tudom, hogy drogozol! Elegem van! Kiabáltam, hogy ne menj. Ha elmész vissza, se gyere. Nem csinálom ezt már tovább. Sajnálom, Dennis. Szeretlek. Jó? Szeretlek! Ekkor láttam és beszéltem vele utoljára. Soha többé nem hallottam róla. John egyszerűen eltűnt. Csak akkor kerülhet egy személy a tanúvédelembe, ha valaki ellen tanúskodni akar, és ez a valaki meg akarja őt ölni. John esetében ez egy vérszerinti rokon. Miért akar a saját apja ellen tanúskodni? Ki kell jutnom ebből az egészből. Amiknek még mindig élvezi a javait, igaz? John hónapokkal korábban, amikor bemutatta új feleségét New Yorkban, már besúgó volt az FBI-nál. Jól nézel ki, fiam, büszke vagyok rád. Apját a maffia ügyekről beszéltette. Mi volt annak a helynek a neve, ahol volt a balhét? Nem emlékszem rá, olyan rég foglalkoztam már ezekkel a dolgokkal. Nem emlékszel? Elég anyag gyűlt össze Sonny bebörtönzésére. A pénzért beszél az apja ellen? Valamiből élni kell, nem? Valamiből élni kell? Az apjáról beszélünk! Nincs választásom. Rossz helyre születtem.
John apja ellen fordult és kötött egy alkut, ahol azt mondták neki, beveszünk a tanúvédelembe, kapsz egy új személyazonosságot, az ország egy másik részébe költözöl, ahol senki sem ismer, és kezdhetsz egy új életet. Dennis végre választ kap férje bizarr viselkedésére és rejtélyes pénzügyeire. Az volt a mentsége, hogy elégedetlen az életkörülményeivel, és ezért vállalta a tanúskodást. Ám akik jól ismerik Johnt, tudják, hogy nem ez volt a férfi igazi indítéka. Így akart menekülni az életéből. Aki a tanúvédelembe belép, az a saját irháját menti. A pénzért tette. Erről szól ez? A pénzről? Csak a pénzről? Nem tudtam, hogy én vagyok a vádlott, és nem apám. Ahogy itt vagyok, olyan biztos, hogy a pénz miatt tette. Ezek a fickók azért kerülnek a tanúvédelembe, mert nem tudnak mit kezdeni magukkal, nem tudnak máshoz fordulni. Amikor spiclik, árulók lesznek, akkor kirekezték magukat a családjukból, és a tanúvédelmi programon belül a kormány tartja el őket egy ideig, ameddig hasznosnak bizonyulnak, de utána elfelejtik őket. John most Hollywoodban házal a történetével. Ha el tudja adni, akkor abból még el lesz egy darabig. De szerintem előbb-utóbb megöli őt a drog és az alkohol. Nem lesz happy end. Ismer egy Dennis nevű nőt? Igen, ő a feleségem. Legalábbis még az. Ő miért nincs itt, hogy támogassa magát? John tovább bántja Dennist, amikor elmeséli, hogy miért hagyta el őt és a fiát. Az ő érdekében jöttem el. Komoly drog problémája volt. Neki volt drog problémája? Ki maga, és milyen jogon mondja ezt? Komoly baja volt. Nem magának volt drog problémája? Nem ez az igazság? Miután sok évig támogatta Johnt a józanságban, Dennist lesújtják a férfi vágyai. Oda dobott az újságoknak. Azt mondta, hogy azért hagyott el, mert drogfüggő vagyok. Dennis teljesen magára marad. Mr. Francese, figyelembe véve a tettét és bűnlajstromát, ezúttal 8 évi börtönbüntetésre ítélem. Undorító, amit tett. Visszataszító. Sonny bevonult a börtönbe, ahol szembe találta magát raptársaival, akik a háta mögött összesugtak, hogy ő az, akit elárult a saját fia. Micsoda megaláztatás lehetett ez neki. Ezt Sonny nem tűri el. John elfelejtette a maffia egy fontos szabályát, az árulás kétirányú játszma. John talán nem is tudja, hogy milyen közel járt ahhoz, hogy apja kivégeztesse. A tárgyaláson előállt egy informátor, azzal, hogy Sonny megkereste őt, és megbízta, hogy tegyék el láb alól a fiát. John az FBI fizetett vakációját élvezi, miközben Dennis nincs telen, és tető sincs a feje felett. Évekig a kocsimban, és haveroknál éltem. Elveszti az otthonát, és nem tudja eltartani a fiát sem. Gyere! Ezért elveszik tőle. Búcsúzz el anyutól! Amikor John elment, a fiammal pokolian bánt az állam és a rokonok. Én is rámentem erre. John, hogy mentse magát, 2 családot is tönkretett. John Francese volt az első fiú, aki elárulta az apját. Ez precedens értékű tett volt a maffia történelem során. Sonny azt mondta, meghalok az utcán, meghalok a börtönben, nem számít. Úgyis meghalok egyszer. Ő már 94 éves. Mondhatta volna azt is a hatóságoknak, hogy elviszem a balhét, hadd tanúskodjon ellenem a fiam. De úgy érzem, hogy az öreg annyira régi vágású maffiás,
hogy nehéz lett volna ezt lenyelni neki. Elvárták tőle, hogy a sarkára álljon és kiadja a parancsot a fia ellen. Ő nagyon régi vágású, és a maffia törvényei szerint él. Nehéz kiszámítani ezeket az alakokat. És sohasem szabad alábecsülni őket. John viselkedése már tanúskodása előtt is káros volt a családjára. A Francese család esete megmutatja, hogy mi ment tönkre az Egyesült Államok maffiájában. John elkezdett drogozni, a szerek rabja lett, és végül apja ellen fordult. Az apa aztán kivégzési parancsot adott ki ellene. A drogok tették inkább tönkre a modern maffiát, és nem a kormány. A Francese eset ezt jól példázza, de sok más család is így járt. Dennis számára az egyetlen pozitívum ebben a rémálomban, hogy nem lett újra alkoholista. Ez nagy dolog. Számomra legalábbis. Akkoriban annyira akartam inni, és csak a mámort akartam. Persze most azt hiszik, hogy képmutató vagyok, igaz? De amíg nem voltak a helyemben, addig ne ítélkezzenek fölöttem. Ma Dennis józan életet él a nyugati parton, anyjánál. 18 éves fia Hunter az apjával él. A bizonytalan jövőjű Dennist még mindig kísértik az emlékek Johnról. Amikor megismertem, olyan jó embernek tűnt. Tényleg az volt. Látod, Dennis, nem volt olyan kellemetlen, igaz? Hát nem. Szeretlek. Most mi van? Látom, nagyon mosolyogsz. Mennyi időnk van még hátra? Remélem már nem sok.